Sziasztok, Ivett vagyok, és ez itt a Csilletka videóblog. Sziasztok, Dalma vagyok, és ez itt a Csilletka videóblog. Sziasztok, Jászmin vagyok, és ez itt a Csilletka videóblog. Sziasztok, én Hanna Amira vagyok, és ez itt a Csilletka videóblog. Mit kell mondanom? 10 éves vagyok, és a hobbim az úszás. 9 éves vagyok, és a rajzolás a hobbim. 19 éves vagyok, és a hobbim a sminkelés. 27 éves vagyok, és a hobbim a YouTube. Tavaly csináltam egy hasonló videót Jászminnak és Dalmával a szerelemről, és az annyira nagy siker lett, hogy úgy döntöttem, hogy miért csinálhatnánk még egy videót hasonló témában. Az elmúlt időszakban nagyon sok olyan levelet kaptam tőletek, amiben arra kértek, hogy beszéljünk arról, hogy hogyan lehet túllépni egy szakításon, hogyan lehet tovább lépni egy szakítás után, hogyan kezelhető a szakítás, és több, és úgy gondoltam, hogy miért csinálhatnám ebben a témában. Ugyanúgy a szerelemről megcsináltuk, mert akkor több nézőpontot láthattok egy 9 éves, 10 éves és egy 19 éves lány szemével is, azon kívül, amit én gondolok erről. Előre felhívom a figyelmeteket, hogy igen, a 9 és a 10 éves lány is ki van sminkelve a videó kedvéért, és tényleg a videó kedvéért, szigorúan a videó kedvéért én sminkeltem ki őket, hogyha ez valakinek nem tetszik, akkor nem muszáj tovább nézni a videót. Köszönöm szépen! Szóval, hogyan készül a rakott krumpli? Még nem videózok. Na, kezdhetjük? Hát mondom, még megiszom a pohár vizet. És egy stampó pálinkát kezd hozzá? Hogy nem már! Igen. Igen, szakítottam. Nem. Igen. És Többször is. És hogyan? De egy kicsit bővebben kell kifejteni a kérdést. Igazából... Nos... Hát... Elég betai voltam, és nem merem megmondani, csak éreztetem. Uh-huh. Szerintem így ez elég sunyi. Megmondtam neki, hogy nem szeretem, és ő erre megsértődött, és nem beszéltünk, max. Egy hétig. Ezek már egy kicsit komolyabb szituációk voltak, mert hosszú kapcsolatok végére tettem pontot, és ez nem olyan degült égből villámcsapás jellegű szakítás volt, mert ugye a problémák azok meg korábban felmerültek. Hogyha még nem szakítottál, egyáltalán volt a barátod? Nem. És gonosz, viszont nem akarok megsérteni senkit. Akkor most tegyük fel, hogyha szakítanod kellene fiúval, akkor hogyan tennéd? Hogy elvinném egy ilyen nyugodtabb helyre, és megmondanám neki, hogy már nem tetszik, és akkor megmondanám neki, hogy szakítok vele. Sajnos a dolgok nem változtak, én eléggé türelmes voltam, amikor gondolom, hogy nagyon sok időt adtam arra, hogy bizonyos dolgokon tudjunk fejlődni, de mindenhez két ember kell, és amikor a másik ember erre nem teljesen bevő, vagy nem túl kooperatív, akkor mese nincs, lépni kell. És utána? És utána még én hagytuk egymást, és nem beszéltünk tovább. Nem akarom kimondani, egyenesen. És azzal nem bántod jobban, hogyha nem mondod meg? Hát így most már átgondolva igen. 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 Nem, hál' Isten, eddig nem. De az életben biztos fognak párszor. Általában úgy van, hogyha én azt érzem, hogy valaki nem annyira akar engem, mint amennyire én őt, akkor hamarabb lelépek, mint ahogy ez megtörténne. És hogyha veled szakítanának? Nem lenne gond. Volt már rá példa, hogy sokkal több esélyt adtam annak, hogy valami működjön, mindaddig, ameddig a sok utavonából, veszekedésből és egymás vérszívásából az lett, hogy a srác mondta ki hamarabb, hogy ebből elege van, és hogy hagyjuk ezt az egészet, és ő ebből nem akar többet. És ez eléggé szarérzés volt. Sutyom, alpárjam. Nem volt egyenes, és... Kicsit olyan volt, mint te. Olyasmi. Uh-huh. Igen. Eljátszották velem is ezt. És mit tanultál ebből? Igazából semmit. Próbáltam megbeszélni a rokonaimmal, az ismerőseimmel. Minden szempontot végignéztem, és próbáltam elfelejteni, próbáltam új emberekkel megismerkedni. Inkább sírnék,
és szomorú lennék pár napig, de utána sportolnék, vagy elmennék a barátaimmal valahova. Hát de hogyha érzéseid vannak a srác iránt, akkor nem lennél kiakadva? Nem. Miért nem? Hát mert én nem akarok barátok. Mi van később? Mi később biztos akar? Nem. Nem akar később sem. Jó. Hát egyből elsírtam magam persze. Nem, még utána nagyon sokszor, de általában elég hamar fel szoktam fogni, hogyha valakinek nem kellek eléggé. És nem szaggatom tovább az illetőt, nem könyörgök neki, megpróbálok tovább lépni. És nem könyörögnél neki? Vagy próbálnád visszaszerezni? Nem. Mert tudom, hogy ez az élet rendje és kész. Nem. De sem bánok meg semmit. Értjük ezt a csillogást a szemekben. Hál' Istennek nem. Hát csináltam olyan dolgokat, ami megbárni valóak lettek volna, de igazából nem bántam meg. Azt mondják, a hibáiból tanul az ember, valaki többször elköveti ugyanazt a hibát, hogy biztos legyen benne, hogy az hiba és hogy tanul belőle. Hát, hogy nem kell vele foglalkozni. Egy másik kapcsolat, vagy egy kaland, vagy buli hátán. Nem tudom. Azt mondom, hogy mindenki más ütemben tudja feldolgozni a szakítást, mindenképpen az idő segít legjobban rajta. Ha azt kell, akkor gyászod meg a szakítást. A legjobb gyógyír az, amikor megéled. Tehát így, ha sírnod kell napokig, hogyha nem kívánsz enni, hogyha szarul vagy, ne érezd magad szarul azért, mert szarul vagy, vagy ne érezd szarul magad azért, mert érzéseid vannak. Egyszerűen csak éld meg őket, add ki magadból, és hogyha sokáig tart az, az egész, akkor is adj magadnak időt rá. Tereljék el a figyelmüket valamivel. Hát egyébként a dalma tanácsa is rettentő ötletes, de nem feltétlenül jó dolog egyik kapcsolatban másikba ugrani, vagy egyből valakit magadhoz rántani, akivel így elkalandozgatsz, mert ő is ugyanúgy össze tud törni téged, hogy meg tud szivatni egyből egy összetörés után, ami aztán már dupla törés lesz, és duplán kell összeszedned magad után, szóval eléggé rizikós. Egy hobbi, új hobbi találása. Ezek elmondják a figyelmet. De az, ahogy elmondod a figyelmet, szerinted megoldódik? Igen, mert ezt nem lehet feldolgozni, csak elfelejteni és túllépni rajta. Azt, hogy felejtsék el, hogy már ez a múlt volt, majd jön a jövő, és majd lesz, a múlt meg elmúlt, úgyhogy... Kérjük a következőt. Ne legyenek nagyon stresszben, nyugodjanak meg, és hogy hagyjanak. Próbáljanak meg minél több szeretetet szerezni, és szétszórni a szeretetüket, és ezt ők visszakapják. Mindenképpen tereld el a figyelmet, csak válasz okosan, hogy mivel és hogyan. Mindenképpen a sport, a mozgás, a futás legjobban, ott el tudok gondolkozni a dolgokon, és elhozatom a stresszt. A futás. Ha a családommal megbeszélem, hogy elmegyek játszani, lemegyek az osztálytársamékhoz. Blogolni, úgyhogy amióta ezt a videoblogot csinálom, igazából senki és semmi nem érdekel a családom kívül. Jelentősen nyugodtabban kezelem a pasikat, meg a magánéleti dolgaimat, mert vannak céljaim, és ezt mindenkinek javaslom, hogy keresse és találja meg azt, amiben ő jó, amit ő szeret. Legyenek céljai, legyenek ambíciói, fejleszte magát, mert onnantól kezdve, hogy magadra koncentrálsz, onnantól kezdve a világon bármi történhet téged, akkor is idegen fog hagyni, mert saját magadban megtalálsz egy bizonyos harmóniát, amiből nehezen tudnak kizökkenteni. Király, köszönjük szépen! Nagyon szépen, köszönöm! Köszönöm szépen a mai figyelmeteket is, remélem, hogy tetszett a videó, hogy szeretnétek még hasonló videót, akkor nyomjatok erre a videó egy lájkot, és az alapján felmérem, hogy mennyire van ennek népszerűsége, és írjátok meg nekem kommentben, hogy ti hogyan léptek túl a szakításon, vagy hogyan léptetek már túl szakításon. Ne felejtsetek el követni Facebookon, Instagramon és Pinteresten is, és hamarosan jövök a következő videómmal, ha még nem iratkoztatok fel, akkor tegyétek meg most. Köszönöm szépen, imádlak titeket, sziasztok! Nem jó, mert neked a bal kezed, Hanna, az én orromba megy, a jobb kezed megy a dalmáiba. Na, hagyj lássam. Kúrva jó. Jó, oké, én meg a tiédet tudom, Hanna, jó?